A Bamako Budapest rally már ismerősen hangozhat számunkra, hiszen 2 évvel ezelőtt már járt a stúdiónkban az a 2 székely fiatalember, aki egy 1300-as Dacia-val átküzdötte magát a Szaharán. Deák Albert és Bakos Norbert 1 hónap múlva indul Erdélyből a világ leghíresebb és legnagyobb jótékonysági rallyán. Itt köszöntöm a stúdióban Bakos Norbertet és Keresztes Saroltát, szervusztok! Szia! Köszönöm, hogy elfogadtátok a meghívást. Hát izgalmas képsorokat láthattunk bevezetőként, ez, ha jól tudom, tavaly készült. Vagy gondolom, tavaly előtt, igen. Igen. Készültök már lelkiekben az idei megmérettetésre? Hát lelkiekben már régóta készülünk, de fizikailag is, főleg a motorosok, mert azért nekik lesz a legnehezebb fizikai megmérettetésük, ugyanis naponta 600-700 kilométert kell két kereken állva, homok és szikla között, szóval nekik nagyon nehéz lesz. Nekünk az autóban valamivel könnyebb, de biztos, hogy nehéz lesz pszichikailag is. És tulajdonképpen akkor ti 7-en indultok, ebből pontosan hányan lesznek motorosok? Igen, 7-en indulunk, 3-an az autóval megyünk, és 4-en 4 motorral. Hát nagyjából ugye mi egy csapat vagyunk, együtt fogunk menni, hát teljesen együtt nem tudsz menni, mert nem tudsz haladni. Mert ugye 7 embert, vagy végül is 5 járművet nem tudsz egy helyen tartani könnyen, de úgy megpróbálunk majd együtt menni, és találkozni az útvonalon, és megbeszélni egy útvonalat, és...
Mindegy, kitérünk a részletekre, viszont előtte azt is fontos elmondani, hogy a Sapientia is részese ennek az egész akciónak, és hát Sarolta fog elmondani konkrétan, hogy hogyan is támogatjátok ki ezt a csapatot. Hát, tekintettel arra, hogy ez a Bamako Rally, ez egy jótékonysági verseny. A Sapientia úgy döntött, hogy számítógépekkel, informatikai felszerelésekkel fogja támogatni a fiatalokat, de nem konkrétan a fiatalokat, hanem az ott élő gyerekeket és egyetemistákat. Tekintettel arra, hogy Gambiában 15 éve létesült az első egyetem, ez már valamilyen szinten előrevetíti azt, hogy körülbelül milyen lehet az informatikai felszereltség az ottani zónákban, és hát úgy gondoltuk, hogy az lesz a legjobb, hogyha őket ilyen úton segítjük, hogy felzárkóztassuk őket is az európai szintre. Ez tulajdonképpen azt jelenti, hogy a felszerelések melletti számítógépeket is visztek egészen a végállomásig? Hát nem pont így van, mert azért 200 számítógépet elég nehezen tudnánk betenni, és egy párat rákötünk el motorra. Nem. A szervezők biztosítanak 4 darab nagy tírt, amivel leviszik a számítógépeket, meg hát a mi számítógépeinket, meg a többi csapatnak az adományait. Mi ebből mi azt kell megoldjuk, hogy Kolozsváról ugye Budapestig el kell juttassuk ezeket a számítógépeket, és onnan ők rendezik. Sőt, azt is elrendeznék, hogy hova jussanak a számítógépek, de ezt mi akarjuk megoldani, és megvannak a kontaktusaink Gambiába, Banjulba, Gambia fővárosába. 2 iskola és 2 iskolának szánjuk, és 2 kórháznak. És emellett keresünk ott Banjul környékén egy fogorvosi rendelőt, egy szegényes fogorvosi rendelőt, meg hogy győződően mindegyik az, de egy szegényes fogorvosi rendelőt, ahol az egyik motoros kollégám, Irizko Sándor, a régi fogorvosi rendelőjét kirámolta, és azt is el akarjuk juttatni, és azt fel akarjuk szerelni. Tulajdonképpen akkor ti összekötitek a versenyzést a jótékonysággal, illetve inkább a versenyzés része vonz benneteket, hogy hogyan indultatok el ti ezen az úton? Igen, hát azt mondhatom, hogy a versenyzés és a kalandvágy és az adrenalin az vonzott minket, és hát a többihez hozzájött, a karitatív részhez hozzájött, és hát úgy 2 éve, amióta tervezzük ezt, azért úgy lassan-lassan feldolgoztuk, és megértettük, hogy ennek is van egy nagyon jelentős szerepe. Tavaly is figyeltük, voltak csapatok, akik nagyon komolyan vették ezt a karitatív oldalt, volt, aki nem, volt, aki segélyet a saját kocsiába vitte, de az is egy segély végül is. És úgy döntöttük, hogy megpróbálunk keresni egy erős partnert magunknak, hogy igen, jelesen végezzünk a karitatív dolgba, és ide jött be a Sapientia. Milyen iramban zajlik ez a verseny egyébként? Tehát úgy kell elképzelni, mint bármelyik egyéb ilyen fajta versenyt, vagy tulajdonképpen itt az a cél, hogy Budapestről indulva végig tudjatok menni ezen az útvonalon? Hát ami jellemző, hogy mindenki saját magának diktálja a ritmust. Tehát nincs ez nem olyan, mint ebben különbözik a Paris-Dakártól. Ugye a Paris-Dakár az egy időmérő verseny, ahol minden nap van 5-6 időmérő szakasz, közötte összekötő szakaszok, szerviz, stb. Tehát az teljesen más, ott tényleg ott hatalmas száguldás. Azt kell tudni, hogy egy Paris-Dakáron egy versenyautó 800 ezer euróba kerül, egy versenymotor 100 ezer euróba kerül, szóval kemény pénzekről van szó, holott a Paris-Dakárban is vannak amatőrök, de az amatőrök az csak tőtelék ott. Na most ezért így találták ki ezt a szervező, így találta ezt ki Szabó G. András 2005-ben ezt a Bamakót, Budapest Bamakót, csak amatőröknek, és hát ő is szokta mondani, hogy low budget. Tehát hozzáférhető legyen mindenkinek, akármilyen autóval be lehet nevezni. Természetesen nem időmérő szakaszokat talált ki, hanem inkább navigációs kihívások vannak. Persze itt is van 2 kategória, van a versenykategória, a túrakategória, de a versenykategóriában se az időmérésről van szó, hanem a navigációról,
és hogy egy bizonyos szakaszban vannak pontok, GPS pontok, amit érinteni kell, ott bizonyos feladatokat kapnak, vannak vicces feladatok, vannak nehéz feladatok, és pontokat gyűjtenek össze a csapatok, és így lesz egy hierarchia. És az idén ugyanezt a túra kategóriában is megcsinálják, az innen a túra kategóriában is lesznek napok, ahol lesz nagyon érdekes dolgot jelentettek be, hogy a sivatagban csinálnak olyat, hogy adnak különböző A pontot, B pontot, és azt szerint állítják fel a hierarchiát, hogy A pontból B pontba hogy mentél a legrövidebb úton. Most mindenki ugye mit gondol, hogy hát ez tök egyszerű, egyenesen, hát ebből bele is túrod magad a homokba. És akkor ilyenkor mi a megoldás? Tehát kell tudni megfelelő módon tájékozódni? Hát így van, ezeket a technikákat, amivel a sivatagban túl lehet élni. Igen, kéne tudjunk tájékozódni, ugye, és fel kell tudjuk majd mérni a terepet, hogy most ebbe a homokba menjünk bele, vagy kerüljük ki jobbra, vagy balra. Nem tudjuk még mi sem. Igen, ez lett volna a következő kérdés, hogy ezt honnan tudjátok, hiszen itt nincsenek meg a megfelelő lehetőségek arra, hogy erre készüljetek. Így van, voltunk egy versenyen, a Budapest Makó, ez is egy kalandrali, Magyarországon minden évben rendeznek kalandrali bajnokságot, van sok verseny van, ebből az egyik verseny például Romániában van, minden évben Torockó, ahol zárul, ott is voltunk, Torockón is. Ez a Budapest Makó, hát Budapesten elég sok Budapest és Makó között voltak olyan terepek, én nem is gondoltam, hogy létezik ilyen, az ott az érzésem, a sivatagban vagyok, tehát homokdűnék egy az egybe. Biztos vagyok benne, hogy nem ugyanaz a homokdűne, mint ott, de kipróbáltuk, hogy milyen, hogy viselkedik az autó. A fiúk motorral voltak Fekete-tenger körüli úton, ott elég sok helyen voltak ugye a tengerparton, homokba mentek, tehát valamilyen pici rálátásunk van a dologra, de pici szerintem. Hát majd ott megtanuljuk. Azért megyünk. És a motorkerékpárral valóban sokkal nehezebb, hiszen legalább kétszer annyira igénybe veszi a versenyzőket. Tehát jobban kell figyelni, nem lankadhat egyáltalán a motorkerékpáros figyelme, egyenesben kell tartani a járművet, tehát azért ez pszichailag, meg fizikailag is gondolom sokkal megterhelőbb. Így van, motorral sokkal könnyebb esni is, és evidens sokkal nehezebb is. Ez most 6-700 kilométert akartam mondani, hát ez biztos, hogy ilyen 14-15 óra lesz. Ez 14-15 órát két lábon állni, mert ülni sem nagyon lehet rajta, mert úgy ugrál, és nehéz, nagyon nehéz, így van. Ezért is a hármunk közül az autóba, ketten motorozunk. Én régóta, a Deák Albert, a kollégám, ő nem annyira régóta, de így ilyen valószínű, hogy leszünk ilyen Jolly Jokerek leszünk bizonyos pillanatokban, megpróbáljuk majd kisegíteni a motorosokat, mert lehet cserélni, végülis a jármű kell leérjen. Vannak olyan felszerelések, ami mindenképp ott kell legyen a csomagtartóban, tehát hogyan kell erre felkészülni mondjuk technikailag? Hát igen, van. Most, hogy kérdezted, van. Homokvas, ez homokvas nélkül ugye nem lehet elindulni sivatagba, ez a homokvas, ez egy ilyen vasdor, egy ilyen rács végül is, amit a kerékarrá szúrsz, amikor beragadsz a hóba, kiásod a homokból, kerékarrá szúrod, és úgy próbálsz tovább haladni, és van hely, ahol másfél métereket tudsz csak haladni, és mindig kell tegyed a homokvasat, teszed. Van az úgynevezett hijack, ez egy emelő szerkezet, ami fel tud emelni ugye több tonnát, mert ne felejtsük el, hogy az autónk az majdnem 3 tonna, plusz a felszerelés rajta, plusz a csomagok, tehát egy 3,5 tonnát biztos, hogy nyomni fogunk. Üzemanyag, dupla tankja van, 200 liter üzemanyag fér bele, és ez nagyon fontos. Úgyhogy ha valaki nézi a műsort, és véletlenül kölcsönözni tudna egy ilyennel, azt nagyon megköszönnék, mert ez is rengeteg pénzbe kerül. Vannak olyan módszerek, amivel mire kell olyankor figyelni, amikor egy autót felkészítetek erre a terepre? Tehát gondolom, megemelitek az alját, nagyobb hűtőt szereltek bele, de még biztos vannak ilyen technikai megoldások. Igen, hát én kíváncsi lennék, hogy a adás előtt mesélted, hogy 1310-es Dacia-val két éve ezelőtt két székefű elment és vissza is jött. Hát nem tudom elképzelni, hogy ők mit tudtak csinálni az autóval, semmit. Végül is az a lényeg, hogy ezt az útvonalat meg lehet tenni, keresel az interneten, meglátod, hogy 3 őrült vagy 4 őrült Vespákkal ment el és vissza is jött. De persze evidens, hogy ők a film és a hec kedvéért mentek be a homokba, amúgy végig úton mentek. Az egy dolog, hogy az útot olyan, mint nálunk a
legrosszabb falvak, a legrosszabb út a falvak között, hogy tele van kátyúval. De el lehet menni ott is, A pontból, B pontba. Persze mi nem az, az úton akarunk menni, mi a régi Paris-Dakar útvonalakon akarunk menni, tehát nehéz útvonalon. Ehhez az autót igen, fel kell készíteni technikailag, ez azt jelenti, hogy meg kellett emelni, de ezt mi úgy vettük, ez az autó, ő a legtapasztaltabb, ha beszélhetek így róla, ő a legtapasztaltabb mindannyiunk közül, ugyanis az autó volt már kétszer megjárta Bamakót, Sahara Run volt, ami egy 20.000 kilométeres, Mongóliában volt, északi sarkon volt, tehát fel van építve, mi ezt az autót csak szervizelni kell. Tehát minden megvan rajta, ami kell, mi mindent ki kell cseréljünk rajta, amit ki kell cserélni, hogy ne maradjunk a sivatagban. És megbíztok ebben az autóban? Tehát ezek ennyi extrém terep után is meg lehet bízni benne? Igen, meg lehet bízni abban az esetben, hogyha alaposan szervizeled. Az azt jelenti, hogy minden olyan dolgot, ami elromolhat, és meg van gyengülve, ki kell cserélni. És van is gondunk vele elég, mert kuplungtárcsát kell cseréljünk rajta, rugókat kell cserélni, mivel hatalmas súlyt viszünk, azt még hozzá kell tennem, hogy mivel a négy motoros velünk jön, hát ők szerencsétlenek nincs soha csomagot tegyenek, tehát őnek elég a motor, meg még valami túlélési csomag kell náluk legyen, ha elveszlődünk, vagy valami, akkor lehet, hogy két sátor, egy kis sátor, egy kis benzin pluszba, még a nagyobb tankjuk is van, de amellett is még kell egy kis kaja, víz, tehát minimális dolog kell náluk legyen, ez is nagy súly már. Úgyhogy a többi cullát azt mi visszük az autóval, és emiatt a terhelés nagyon nagy lesz, ezért meg kell erősíteni az autót. Hogyan kommunikáltok például egymással, hiszen van több motoros, nem mindig tudtok egymás mellett haladni? Így van, van egy hát CB rádió alapú dolog ez, most volt megrendelve, állítólag még nem próbáltuk ki, mert még nem jött le, állítólag 40 kilométeres távval működik, a fiúk a sisakjukba beszerelik, nálunk lesz az autóba is, lesz egy ilyen egység, ezzel fogunk mi kommunikálni csapaton belül, és ezen kívül nekünk az autóba beleszerelve egy CB rádió, egy nagy teljesítményű CB rádió, amivel tudunk kommunikálni a többi bamakós társainkkal, szervezőkkel, baj esetén ez egyetlen mód, ahogy tudunk jelenteni, hogy baj van, ez nem azt jelenti, hogy el fognak küldeni a helikoptert, hogy kimentsenek, vagy talán egy autót, hogy kihúzzanak, mert nincs ilyen. De persze mindenki próbál segíteni ilyenkor a társán. Például a tavaly érdekességképpen, egy Porsche Cayenne terepjáróval indult, és hát a fiúk ott hagyták a sivatagba az autót. Az idén lehet megnézni, ha marad még valami belőle. Nem tudtak mit csinálni, elromlott, és egyszerűen nem volt mit csináljanak, annyira el voltak kalandozva, nem tudom, hogy nem. Egyszerűen nem értem meg nekik, hogy kihúzzák, ott hagyták. Egyszerűen akkor is benne van a pakliban, hogy az ember elindul egy profi autóval is, lehet, hogy csak úgy jön vissza autó nélkül? Én a kollégámnak többször is mondtam, hogy ilyen nem létezik, csak abban az esetben, hogyha nem gondolkozol és nem tudod, hogy mivel mész. A fiúk a Dacia-val tudták, hogy Dacia-val vannak, és biztos nem próbáltak olyasmit csinálni, amit a Dacia nem bírna ki. Hogyha ezt nem így látod át, és mint az őrült nekivágsz az első kősivatagnak, tuti, hogy egy másfél kilométer múlva egy gumit se lesz, és már nem lesz cselegumit se, és akkor ott fogsz maradni. Tehát nagyon át kell gondolni, ügyesen kell menni, mivel nem időmérő, a lényeg az, hogy lejussál. És hát a Sapientia Tudományegyetem, amivel támogatja ezt az akciót, ez a 200 darab számítógép, itt van is egy olyan füzetecske, azt megmutatom a tévénézőknek, amelyet ti állítottatok össze. Egyébként én kíváncsi vagyok arra, hogyha Sarolta, neked mondjuk a párod indulna egy ilyen szakaszon, akkor te ezt hogyan fogadnád? Hát biztosan nem örülnék neki. Az igazság, hogy pont tegnap gondolkoztam el azon, hogy lehet, hogyha az én uram benevezett volna egy ilyesmire, akkor amire hazaér, ha hazaér, ugye, akkor nem találkoznánk. Nem támogatnám, ez az igazság, de hál' Istennek egy olyan párt választottam, aki nem túlságosan kalandvágyó. Biztosan, tehát én az összes kalappal le Norbiék előtt, tehát nagyon tisztelem őket a bátorságukért és a kalandvágyukért, és nagyon kíváncsi vagyok arra, hogy mi lesz a... És akkor a feleségek előtt is, nem? Igen, ők előttük pedig más szempontból. Nyomon fogjátok követni egyébként, hogy mi lesz ennek a 200 darab számítógépnek a sorsa? Természetesen egy
adománykérő, vagy adomány felajánló levelet fogunk írni. És hát a fiúk mindenképpen le fogják filmezni azt a pillanatot, amikor a számítógépek át fognak kerülni. És hogyha már a filmezés részénél tartunk, akkor mondom azt is, hogy nem csak a bemutató anyagot készítettük elő, hanem vállalkoztunk egy olyan filmnek a megvágására is, amely az ő csapatuk bemutatkozása biztosítja. Ez abban, tehát mind a versenyre való előkészületeket, mind a verseny szakaszait kívánja megörökíteni. Nyilván nem fog senki velük menni ezen a kihíváson, tehát hogy majd rájuk hárul az a feladat, hogy az afrikai tapasztalatokat és kalandokat megörökítsék. Azonban a film megvágása, utómunkálatai azok a mi feladatunk lesz. És gondolom, ezt majd be is mutatjátok valahol. Természetesen, ez biztos. És nem csak mi, hanem valószínű, hogy ők is büszkék lesznek rá. Tehát, hogy igyekszünk egy minőségi anyagot összehozni belőle. Január 24-én indultok, elméletileg mikor érkeztek vissza? Nem elméletileg, ez tuti, ez le van szögezve, január 24-én indul a futam, ezt nem készültem fel, hogy megmondjam pontos címet, Pestről valahonnan, minden évben máshol van megszervezve, általában egy nagy parkoló, molnak egy nagy parkolója, 2 órakor indul a futam, hát ilyenkor nagy felhajtás van ott, és másfél-két percenként talán indul, mindenki átmegy a pódiumon, és onnan kezdve van 4 napja az embernek, hogy elérkezzen Marokkóba. És hát ez 3300 kilométer, ugye, hogy Marokkóba elérkez, kompal kell menni, a kompot akárhonnan veheted, már kezdve Olaszországtól, ez most attól függ, hogy mennyit akarsz hajókázni, mennyit akarsz inkább aszfalton menni, ez nem annyira érdekes ez a szakasz, ugye az európai szakasz, autó, akárhol mehetsz végül is autópán. Eddig az európai szakaszban, az múlt években még voltak ilyen pontszerző szakaszok, ezt az idéntől kivették, mert nem volt annyira unta mindenki, és azt mondták, hogy ez akkor nem érdekes, elég ez, hogy 4 nap alatt 3300 kilométert lezavarjál, és ez 28-án indul tovább már Marokkóból, amit már mondtam, hogy naponta úgy kezd, hogy jó durván kezd, hogy 600-700-700 kilométeres szakaszok, és akkor a vége fele kezd csökkenni, 300-350-200 kilométeres szakaszok, az egész egy 5200-5300 kilométer nagyjából, de hát ezt így mondják a szervezők. Ezen kívül lehet sokkal több, mert akármi történhet, más útvonalat választhatsz, még hosszabbat, szóval nincs ez, nem köteleznek semmivel. Amivel köteleznek, úgymond, az, hogy ugye minden nap beérkezzél a táborba. A tábor az egy ilyen kis bivak, hogy mondják, ilyen sátoros kis tábor, ez olyan, mint a Paris Dakaron is, ahol van. Persze, aki kényelmesebb és szállodába akar, akkor megvan a lehetőség, hogy bemenjen a mellette lévő kis városkába, és szállodába lakjon. Hát mi is muszáj lesz nekünk is, hogy menjünk, mert internetet fogunk keresni. Lehet jobb, úgy fogjuk az internet keresni, mint a vizet minden nap, mert valahogy kell majd tartani a kapcsolatot azokkal, akik itthonról követnek benneteket. Ez nagyon izgalmas, és várunk vissza majd februárban egy úti beszámolóval. Köszönöm szépen, hogy itt voltatok. Köszönjük. Mi is köszönjük. Még annyit hozzátennék, hogy aki meg akar kapni minket, nagyon könnyen megkaphat a Facebook oldalunkon. Transzilvánia 4 Afrika, ez a nevünk. Plusz lesz egy weboldalunk is, www.transzilvánia4afrika.ro. Figyelemmel követünk majd, köszönöm szépen. Mi is nagyon szépen köszönjük a meghívást.